Elnyertünk egy 5 millió forintos támogatást. A pályázatunkban konkrétan meg tudtuk már fogalmazni azt, hogy egy inspiráló kinti tantermet hozunk létre. Az az igazán szép ebben a projektben, hogy az általános iskolás gyerekek részére egyetemisták tudták megálmodni, kitalálni, és a későbbiekben meg is valósítani ezt az ökotantermet. Egy 3-as térsorként értelmezhető a tervünk, ami az aulából, a lelátóból, illetve a pavilonból áll. Olyan közösségi tereket szeretünk volna létrehozni, ahol így jó tanulni, meg jó lenni. Végre följöttünk ide, annyira kíváncsi voltam erre, hogy nem tudnátok elképzelni, és legszívesebben egyébként, hogy kialakítanák itt egy faházat, és itt laknák. Most ütöttem először világokat.